Hello! Üdvözöl mindenkit legújabb adásával, az Anime and Japan Critics. Mai adásomban ismételt egy eléggé érdekes, illetve nagyon is műzikális történettel szeretném foglalkozni, ami nem más lenne, mint a Mashiro no Oto. A Mashiro no Oto műfajt tekintve a dráma és a musical kategóriájához tartozik. Maga a történetünk legelőször manga formájában jelent meg, Ragawa Marimoto lából, aki 2009 óta immáron 29 kötetet publikált. Ám legvégezetül természetesen megjelent maga az anime is, amely 2021 áprilisa és júniusa között összesen 12 részt plusz 33 onát jelentetett meg. Akagi Hiroaki rendező és Kato Kanichi forgatókönyvíró jó voltából. Történetünk egy középiskolás fiúval, Sawamura Setsuval veszi kezdetét, aki nagyapja, a legendás shamisen mester Sawamura Matsuguro halála után megszökik szülőfalujából. A gyászoló fiú végül Tokió felé veszi az irányt, remélve, hogy a város inspirálja őt saját élete értelmének felfedezésére. Ám Setsut, az addig őt hanyagoló és önző természetű művészanyja Umeko elkapja, és arra kényszeríti, hogy iratkozzon be az Umezono Akadémiára. Az iskolában találkozik egy lánnyal, Made Shurival, akit lenyűgöz a shamisen, és szeretne előadni egy dalt, ami után a nagymamája már régóta vágyakozik. Azonban a dal egyben végül magával is ragadja, és egyúttal Shurit is, az őt körülvevők révén, akiknek a hatására az addig zárkozott fiú maga is megjelenik a japán zenei életben, mint egy tehetséges shamisen művész, aki abár még mindig saját hangját keresi, mégis társai révén hosszú idő után végre újra egy meleg környezetben érezheti magát. Összességében nekem tetszett ez a történet, amely rendkívül érzelmes sztorival és jó képi, valamint hangvilággal rendelkezett. Tetszettek a különféle fordulatok, valamint az olyan fontos mellékkarakterek is, mint Yui, Wakana, Kaito, Rai, Yuna és Sakura. Így ha ezek alapján kéne értékelnem, akkor a Mashiro no Oto egy 10/9-es alkotást tenne az én megítélésem szerint. Amíg viszont belekezdtek, előre is jó szórakozást kívánok, és természetesen kövessetek engem a továbbiakban is. Sziasztok!